Gertrudis Gómez de Avellaneda, a holdhoz. Te, ki fönn hajtván fogat át az ének, látod árnyak szép színe változásit. Hintve felhők közt, ha sohansz a csöndben, tiszta sugárid, hold, a lelkem, hogy szeretettel áldjon, föddel, ó tüstént, a te kandilámpád. Ére vált sorsom, siratom, jaj, ölcse arcod a fájtlát. Te, ki láttad volt, ama boldog órám, Ring tovább, s több fényt ne fokassz e kínra. Holt remények dolt kövein, derűsen vissza, ne csillany. Ám ne is hallgasd meg e jaj kiáltást, Lassúdad, fennkölt utadat bejárva, Sose tarts attól, mi valom kegyetlen porba alázza. Hisz te ment vagy mindam a szenvedétől, Vágy sosem bront bölcs nyugodalmad ellen. Még engem gyötrön leigáz ez érzet, s megtöri lelkem. Mert ha féltékeny feketén a felhő kurta percig rádborul, ébesújtva, hogy ragyog trónod magasán, zefirkél, szál, s tova fújja. Szál, s szelíd orcád, rezegő ezüstje újra égboltunk terein kiárad. Árva éltemről soha el nem illan árnya a gyásznak. Hagyj el hát, üdvös hivatásod, űz csak, gyógy tüzet, bájlón, trubadór szívébe, gyöngyöket szórj száz viduló virágra, szerte a rétre. Ám e keblet, mely iránt nem enyhülsz, szívtelen kénnyel s cudarul ne bánst hát. Ére vált sorsom siratom, jaj, ölcse arcod a fátylát.